Sziasztok! Ebben a videóban egy állandó kérdésre fogok válaszolni, méghozzá arra, hogy milyen az átlagos arcápolási rutinom. Viszont arra gondoltam, hogy úgy lenne a legizgalmasabb, hogyha mindenféle terméket, amit időnként bevetek az arcápolásomba, azt megmutatnám, illetve alternatívákat adnék, amik szerintem jók, illetve amiket mostanában teszteltem és beváltak. Úgyhogy egy nagyon-nagyon hosszú videó elé fogunk nézni, főleg azért, mert én a 10 lépéses ázsiai rutint használom, bár ezt szerintem nagyon sokan tudjátok, akik követitek a blogot, úgyhogy alapból egy hosszabb arcápolási rutin van esténként, és egy rövid, minimalistább nappalra. Ezért se szedtem külön, bár több praktikus lenne, de sajnos a nappali arcápolásom ez nem olyan nagy cucc, viszont az esti az hosszas lépésekből áll, bár 10 perc alatt ezeket is lezavarom, úgyhogy ha érdekel ez a videó titeket, akkor mindenképp maradjatok velem. Remélem bekészítettetek valami popcornt vagy valamit, mert tényleg hosszadalmas lesz. Ide kikészítettem az arctisztítós dolgokat, ide pedig az arcápolós dolgokat, ugyanis nem akartam külön szedni, hiszen az arcápolás maga az arctisztításból áll elsősorban, illetve nyilván a hidratálásból és táplálásból is, de egy nem tiszta arcbőrt, egy nem szépen lemosott arcbőrt fölöslegesen kenünk, hiszen be se tud szívódni az adott termék, semmit nem fog csinálni, illetve ugyanúgy el lesznek tömítve a pórusaink. Úgyhogy erre érdemes odafigyelni, hogy a legfontosabb szerintem, legalábbis az alappillére szinte az összes arcápolásnak, a nyugatinak és az ázsiainak is, hogy szépen letisztítsuk minden este az arcunkat, lemossuk a sminkünket, és bizony én ezt a blogolásom óta teszem meg úgy normálisan és lelkiismeretesen, addig csaltam. Valószínűleg pár ráncom ennek is köszönhető, de az utóbbi 3 évben tényleg megteszek mindent a bőrömért is, az arclemosás az egy rutin, egy rituálé, és nagyon élvezem. Kezdjük ott, hogy hogyan jött nekem ez az ázsiai arcápolási rutin. Amikor elkezdtem blogolni, akkor megkeresett egy koreai szépségdoboz, a Mimi Box, hogy küldenének nekem terméket, dobozokat, ilyen beauty boxokat, és tök örültem neki nyilván, hiszen akkoriban még nem nagyon voltak megkereséseim, és nagyon be is váltak a termékeik. Szuperek voltak, lenyűgözőek, és akkoriban még annyira nem láttam semmelyik blogon azt, hogy ez irányba kutakodnának, illetve az ázsiai bőrápolást bárki folytatná, sőt, egy csomó olyan felhangot lehetett akkoriban még hallani, hogy úristen, te ilyen mindenféle kínai, meg koreai cuccot kensz az arcodra, ki tudja, mi van bennük. Nos, sokkal jobb dolgok vannak bennük, és most már ezt újságokban is olvashatjuk, bár elég borzasztó cikkeket olvastam manapság egy-két magazinban erről a dologról, illetve nem túl professzionális cikkeket. Viszont vannak konkrétan olyan bloggerek, akik nagyon elkötelezett hívei ennek, például a Tajtild, itt tudom kiemelni, vagy az Oh My Brush blogot, amit Viki vezet. Szuperek ezek, és rengeteget tanulok én is a mai napig ezekből, valamint én, amikor elkezdtem ezt, akkor arra gondoltam, hogy ez tök jó, ez a 10 lépéses rutin, majd én megcáfolom, mert szerintem hülyesség, hogy egy csomó mindent kell rákenni az ember arcára, biztos, hogy ebbe belefullad a bőr, és egyéb tévképzeteim voltak, de minden ilyennek általában én úgy ugrok neki, hogy na majd én megcáfolom, és elkezdtem használni, emlékszem, hogy a nyár végi időszakban ezt a 10 lépéses rutint. Eleinte nehéz volt, hogy mit milyen sorrendben csináljak, meg voltak hozzá az alaptermékeimben, nem minden volt meg. Lerakom az első ilyen cikket, amit akkor írtam erről az egész bőrápolási rutinról, hogy hogyan próbálkoztam vele. Szóval tényleg nehéz volt ez, hogy ennyi lépést beiktassak, és hogy ne keverjem össze, és koncentrálnom kellett, illetve tényleg elhatározni ezt a dolgot, és azt vettem észre egy hónap után, hogy sokkal szebb a bőröm, tényleg látványosan szebb lett, sokkal kisimultabb, sokkal kevésbé volt problémás, szóval tényleg látványos hatást értem el vele, és azóta a koreai és egyéb márkákkal is ismerkedem, japán márkákkal, és valószínűleg előbb-utóbb ki akarok egy teljes koreai, teljes japán arcápolási rutint is próbálni.
Nyilván minden termék teszteléséhez, ami az arcunkra kerül, illetve ami a bőr ápolással kapcsolatos, legalább egy hónap, de inkább két hónap, amikor le tudunk vonni tanulságokat, sőt érdemes abba is hagyni egy terméket majd egy időre utána, és újra elkezdeni, hiszen akkor tudjuk meg, hogy mennyire hiányzott, hogy mennyire megint váó érzést vált ki, vagy olyan semmiet. Úgyhogy én az összes terméket, amiről írni szoktam, így szoktam tesztelni, ezért tart olyan sokáig néha egy-egy arckrémről előjönnöm egy poszttal, hiszen ha csak arról írnék, hogy milyen az állaga, milyen az illata, abban semmit nem tudnánk levonni. Valami nyilván beépül ez az arcápolási rutinomba, tehát ez alatt az idő alatt, amikor egy új elemet beépítek az arcápolásomba, akkor nem szoktam más beépíteni, hogy ne borítsa ezt az egészet, és ne kapjunk fals tapasztalatokat. Minden egyes termékről nyilván a szubjektív véleményemet mondom el, illetve próbálom az objektív dolgokat is felvázolni, és tisztában vagyok azzal is, hogy lehetnek egyéni reakciói a bőrnek, ami mondjuk egyéni érzékenységet jelent. Tehát az, hogyha mondjuk valamire én allergiás leszek, az lehetséges, csak egy összetevő váltja ki, amire én egyénileg érzékeny vagyok. Nyilván ezek is szerepelni szoktak a blogposztokba. Szóval tekerjük előrébb egy kicsit a dolgokat, akkoriban elkezdtem ezt az arcápolási rutint, aminek a legfontosabb dolga nyilván a sminkeltávolítás és az alapos arctisztítás, és fel is olvasom, mert gyorsan magam elé vettem, hogy biztos, hogy nem mondjak butasságot. Szóval a 10 lépéses rutin, amit ugye rétegezésnek is szoktak nevezni, ez a sminkeltávolítás, arctisztítás olajos és habzó arclemosóval, radíroznak minden alkalommal valamilyen formában, de ezek kíméletes arcradírozások, illetve inkább hámlasztások, valamint használnak tonikot, eszenciát, arcmaszkot, szérumot, szemkörnyékápolót, hidratáló krémet és éjszakai krémet, szóval 10 nagyon szuper lépést fogok most megmutatni és elmondani nektek, vagyis megmutatni nem. Először úgy akartam felvenni a videót, hogy meg is mutogatom, de ez majd szerintem egy külön videó lesz, amikor a legnagyobb kedvenceimet aktuálisan évszakok szerint, mivel évszakok és problémák szerint is szoktam váltogatni a termékeket, úgy fogom megmutatni, szerintem ősszel csinálom meg majd az első ilyet, hogy ne egymásra legyen tolva a két videó. Akkor meg fogom mutatni, hogy hogy pakolom egymásra a rétegeket, most csak beszélni fogok róluk. Na, ez egy nagyon hosszú intro volt. Szóval a lépéseknél van a koreaiaknál olyan, aki akár egyébként 20 terméket is feltesz, de ezeket úgy képzeljétek el, hogy egy 15 perces rituálé gyakorlatilag, amit filmnézés közben, fogmosás közben is meg lehet csinálni, tehát tényleg az esti fürdőszobás tevékenység, én mondjuk a szobába szoktam, leülök, megnézek egy YouTube videót, és felpakolászom a dolgokat az arcomra, mindig figyelem a bőröm reakcióját, illetve a bőröm igényeit. Ez nyilván szerintem mindenkinél fontos lenne, hogy lássa, hogy éppen milyen állapotban van a bőre, és arra specifikusan koncentráljon rá, nézze meg, hogy melyik termékre hogy reagál, mit szeret és mit nem szeret. Amit az én bőröm szeret, azt nem biztos, hogy a másik ember bőre szeretni fogja. Nekem alapvetően normál a bőröm, bár most a nyári hőségben nagyon kifényesedésre hajlamos, és néha egy kicsit zsírosabb is, és néha egy-két pattanás is előbukkan, illetve ami a legnagyobb problémám most már így 30 éves korom körül, ugye 29 vagyok, hogy ráncosodom, méghozzá genetikus ráncok vannak a homlokomon, amivel a botox tudna valamit kezdeni, amúgy gondolkozom rajta, mert érdekel a hatásmechanizmusa. Szóval erre a bőrtípusra tudok nektek ajánlani valamit, mivel normál a bőröm, a normál bőrre való termékek általában jók szoktak lenni a majdnem minden bőrtípusra, de nyilván be kell iktatni mondjuk egy zsíros bőrűnek olyan terméket, ami kevésbé zsírosítja, olajosítja, egy száraz bőrűnek pedig a hidratálásra érdemes odafigyelni, a vízhiány pótlására.
Amit még nagyon fontos elmondani a hidratálás vonalon, és majd ezt még szerintem még egyszer említeni fogom, az, hogy nem csak kívül hidratálunk, hanem belül is. Tehát ha nem iszol elég folyadékot, akkor cserepes lesz a szád, ki fog száradni a bőröd, sokkal rosszabb állapotban lesz a bőröd, illetve az egész szervezeted. Amikor már szomjas vagy, akkor már baj van, akkor már kiszáradtál. Nyáron nyilván 2-3 liter vizet, de akár 4 liter vizet is érdemes inni. Úgy tudod magad motiválni a folyadékfogyasztásra, hogyha viszed magaddal a vizet, és folyamatosan látod, és kényszeríted is részben magadat rá, hogy igyál. Nyilván nem szabad sokkal több folyadékot inni, mondjuk 3-4 liter víznél nyáron sem, mert felboríthatja az ion háztartást, amit nem szeretnénk, mert ez ugye azért szintén veszélyes dolog. De a 2 liter vizet télen-nyáron be kell vinni, és jót fog tenni a bőrödnek, szebb leszel, feszesebb leszel, és ráadásul kitisztulnak a méreganyagok, kevésbé fogsz narancsbűrösödni, kevesebb pattanásod lesz, szóval tök jó dolog a vízivás, és én a csapvizet preferálom amúgy. Nyilván, hogyha rohanó üzemmódban vagyok, akkor ásványvizet veszek, de mindig iszok. És tudom, hogy nagyon sok embernek az a problémája, hogy ilyenkor, ha rohangál, akkor vécét kell keresni, nyilvános vécék és társai. Nem olyan nagy élmény, de valamit valamiért. Na de akkor csapjunk bele, és kezdjük a sminklemosással, ami az egyik legkardinálisabb dolog, és amit úgy kihagytam, azt majd én szépen el is mesélem. Szóval sminkeltávolítás, és most az esti rutinnal kezdem gyakorlatilag, és aztán majd a legvégén térek le a reggeli-nappali rutinomra. Szóval az első lépésben én mindig, szinte mindig micellás vizeket használok. Van a Garnier, ami egy jó drogériás verzió, és nagyon szeretem. Most kipróbáltam nemrég a Mixát, de lehet, hogy nem a jó verzióját vettem, amit mindenki dicsér, hanem a másikat, az annyira nekem nem tetszett. Bár 5.5-ös a pH-ja, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag tonizálásra is alkalmas, hiszen a bőrünk pH értéke is 5.5-ös, vagyis vissza tudja állítani a bőr pH értékét. Szóval én vattakorong segítségével leszoktam mosni a sminket, általában a szemsminknél indítom, a műveletet ráborítok egy kicsit a vattakorongra, ráteszem a szememre, és hagyom, hogy egy picit feloldja, nem dörzsölöm, nem gyilkolom a szemkörnyékemet, hiszen ott nagyon vékony a bőr, és ott nagyon hamar fog ráncosodni amúgy is, úgyhogy nem teszem ki semmilyen fizikai hatásnak, ami esetleg ártana annak a területnek. Ez nagyon-nagyon fontos. A Garnier mellett, ami nekem az óriási kedvencemben, nyilván ez egy magasabb árkategóriás termék, és tisztában vagyok vele, hogy nem mindenki költ erre, és én is meg szoktam fontolni, az pedig a Biodermának a Sensebio H2O. Ugye ők kísérletezték ki a micellás vizeket először, nyilván ebben több 10 év kutatás is benne van, és azért ennyire jó, mert ez az originál, és az originál általában sokkal jobb szokott lenni, mindenből a gyógyszeriparban is így van, mint az utángyártott, és nagyon jó, nagyon kellemes érzetet hagy a bőrön, szuper, de mivel én ezután szoktam általában habzóasszisztítót használni, néha mondjuk azt a lépést is elblitzelem, ezért nem mindig a Biodermára esik a választásom, de a nyaralni megyünk, mindig Biodermát szoktam kis üvegbe, a 100 ml-s kiszerelésben magammal vinni, és akkor ezzel úgymond megúszhatom, hogy akkor annyi lépésben mossam le a sminkem. Mindig addig mosom le a sminkem, amíg a vattakorong teljesen tiszta nem lesz, és még akkor a pórusokban van alapozó, van mindenféle smink rajtunk. A szemsminket pedig érdemes olajos lemosóval, vagy kétfázisú lemosóval lemosni, azok még hatékonyabbak tudnak lenni, hogyha vízálló spirált vagy szemfestéket használok, akkor azzal szoktam, illetve a koreaiak nagyon szeretik ezeket az olajos lemosókat. Bevallom, hogy még nem próbáltam koreai verziót, és a nyugatiból csak a pupáé vált be, azt most nem hoztam ide, azt egészen szeretem.
tényleg jól teszi a dolgát, de amúgy akár egy olívaolajjal is le tudjátok mosni micellás víz helyett a sminketeket, vagy egy szőlőmagolajjal, ami még hidratál is és szebbé teszi a bőrt. Szóval ezeket is nyugodtan bevethetitek sminklemosásra, nincsen kőbevésett szabály erre vonatkozóan. Viszont ezután szoktak használni a korai nők habzó vagy gíles, vagy zselés, vagy bármilyen arclemosót, ami szépen felhabosodik a bőrön, és ez az, ami ténylegesen leszedi a sminket. Én ebből próbáltam már Vichy-t, La Roche-Posay-t, mindegyiket szerettem, most a Boleát ismerem meg. Még nincsen nagy tapasztalatom vele, úgyhogy egyelőre nem akarok semmit mondani róla, majd meglátjuk. Valamint egy új kedvencem is van, illetve egy régi másfajta termék a sminklemosásra. Az új kedvencem az a Pupának ez a gíles zselés lemosója, sminklemosó balzsam néven fut, és mostanában nagyon-nagyon népszerű ez mindenhol, és a Pupa rukkolt elő először vele, ami úgy elérhető számomra is. Nagyon klasszul lehet vele lemosni az egész sminket, felviszed az arcodra, és szinte azonnal leoldja. Ennél úgy érzem, hogy abszolút nem marad semmi a bőrömön, akár önmagában is szuper, lehet, hogy a nyaralásokra inkább ezt fogom majd áttenni egy kis tégelybe, ugyanis mostanában rákaptam az ilyen kis tégelyekre, és nagyon praktikusak tudnak lenni, úgyhogy lehet, hogy ezt, hogy ne kelljen lötyögtetnem a micellás vizet, vagy a micellás törlőkendőket is kiválthatja, mert nyaralásnál a micellás törlőkendőket is javaslom. Amit még szeretek lemosóba, az a Lashnak ez az Ultra Blend arctisztítója, jó koszos már a csomagolása, és nincs is sok benne. Nagyon bevált ez is, viszont ez hagy egy ilyen zsíros, olajos hatást maga után, míg a Pupái abszolút semmi ilyesmit én nem érzek, hanem egy ilyen kellemes, tiszta és hidratált érzést hagy maga után. Nagyjából így ennyi a smink lemosásom, és miután lemostam, általában szinte mindig amúgy ezzel szoktam befejezni a lépést, egy habzó arctisztítóval, ez konkrétan habot nyom ki, és én ezt, hogy meglegyen a hámlasztás része is az arctisztításnak, hiszen ilyenkor már csak az arcomat teljesen letisztítom, ilyenkor ezt a Clairsonic Mia 2-t szoktam használni, láthatjátok, kicsit alapozós, úgyhogy érik egy új fejvétel, ugyanis elszínezte az egyik alapozó, amikor nem voltam elég precíz, és nem mostam le megfelelően micellás vízzel. Szóval ezt bekapcsolom, addig működik, amíg egy-egy részt le nem tisztít, akkor egy pillanatra megáll, és utána át kell menni egy másik részre, ott is szépen átdörgöl, nagyon gyengéden, hiszen ez vibrál alapból, és tök jó lesz, két fokozatban működik, és ezzel meg tudom úszni a radírozást, mint olyat. Általában hámlasztok egyébként az utóbbi, hát ősszel kezdtem el, szóval lassan már egy éve ismerkedem a hámlasztással, ami egy sokkal gyengédebb dolog, viszont tudni kell róla, hogy nagyon fényérzékenyít, így nyáron nem merem ezt csinálni a bőrömmel, hiszen nem szeretnék több ráncot. A hámlasztással elvékonyítjuk a bőrt, ami által sokkal kevesebb bőrhiba lesz, különböző hámlasztók vannak, de erre még mindjárt rátérek, még egy kicsit beszélünk a smink lemosásról. Szóval lemostam a sminket, ezzel mondjuk, amikor olyan kedvem van, és amikor más nem használok. Most nyáron én nagyon rákattantam erre az arctisztító kefi és Clairsonicos módszerre, de valamikor szoktam, az Ebelinnek van egy ilyen párnája, ami szilikonos, az is nagyon jó erre, és tök jól átmasszírozza a bőrt, és néha azzal szoktam manuálisan letisztítani a bőrömet. Lemosom nagyon jól, alaposan, langyos vízzel, nem hideggel, nem meleggel, langyossal, ilyen kis kellemessel, és utána nem törlöm meg az arcomat, mert több helyen is olvastam, hogy az ázsiai nők nem törlik meg az arcukat, és tök logikus, mivel a megtörlésnél már szárított ki a bőrt, plusz ami a törölközőről leválik ilyen kis mini szálak, azok bejuthatnak a pórusokba, és eltömhetik azt. Ezért szinte azonnal erre felviszem az első réteg terméket. Ezután én már nem használok, az első réteg az általában szinte mindig
egy tonik. Ez megvan a szó, szóval egy tonik, ami visszaállítja a bőr pH értékét, és tudom, hogy nagyon sokan a tonikot vattakoromra viszitek fel, viszont megmutatom, hogy miért nem jó ez, ugyanazért nem ére törölköző. Leválhatnak belőle kis szöszök, és most itt tök látszik, hogy ez mennyire szöszölődik, és ez egy átlagos, viszonylag jó vattakorong, ami abszolút így eltömni a pórusaimat, biztos, hogy pattanásaim lennének, és amióta én ezt eldobtam, és a tonikot kézbe beleöntöm, és felütögetem, illetve a legújabb módszerem, hogy felfújjam ilyen kis fújós adagolóval, azóta sokkal kevesebb pattanásom van, de tényleg látványosan kevesebb pattanás, és kevesebb eltömődött pórus. Tonikból, ha a drogériást nézzük, akkor a Garniernek jó ez az Essential Sensitive tonikja, amiben nincsen alkohol, nincsen színezék, nincsen semmi olyasmi, ami problémát okozna. Ugye a nyugati tonikok nem túl jók általában, mivel szárítanak, alkoholt tesznek bele, szóval nem jók. Ez egy jó tonik nyugati vonalon. Viszont a koreaiak már a tonizálásnál táplálják a bőrt, hidratálják, felkészítik, hogy még jobban be tudják fogadni a különböző anyagokat, hidratáló és egyéb speciális összetevőket a bőrünk, úgyhogy érdemes amúgy egy koreait választani, és én erre a Corsix-nak néztem ki az egyik termékét, még nem rendeltem meg, de ősszel szerintem belevetem magam ebbe a vonalba is, meg még egy másik, teljesen más vonalat is ki akarok majd a bőrápolásba próbálni, de erről majd kis mesélek. Erre jönnek az eszenciák, illetve a szérumok, de eszenciából tudok egy nagyon-nagyon jót mutatni. Ez a Bentonnak a csiganyákás mémérges eszenciája, amiben már csak ennyi van, és igazából most ez motivált arra, hogy gyorsan felvegyem a videót, ugyanis szerintem nem ezt fogom újra venni, hanem egy másikat, és úgy éreztem, hogy szorít az idő, hogy megmutassam. Nagyon szerettem, nem hozott brutális látványos változást a bőrápolásomba, illetve a bőrképembe, de amikor abba hagytam, akkor hiányzott is, és éreztem, hogy valahogy úgy nem jó az arcom. Szóval ilyen apránként fejlesztette fel, úgymond, az arcápolási rutinomat. Tényleg feszesebb lett tőle a bőröm, és ugye a mély méreg is ránctalanító hatású, illetve nagyon hidratáló hatású ez a termék, úgyhogy nagyon ajánlom mindenkinek, illetve vannak még itt a lotionok is, ezek is az eszencia köréhez tartoznak, vagy inkább ide tudnám sorolni. Ezekből például a Neogens-nek egy nagyon folyékony terméke, ugye a lotion az folyadékot jelent gyakorlatilag, és például ez a hialuronsavas termék, ez valami szuper. A hialuronsav az ugye a kollagén termelést motiválja meg, feszesít, ránctalanít és hidratál is egyben. Én ezt nagyon szeretem, elég régóta megvan amúgy, és mivel csak pár csepp elég az arcbőrömre, illetve a nyakra és a dekoltázsra is felszoktam minden terméket vinni, hiszen itt öregszünk először is, ereszkedik meg a bőrünk és lesz csúnya, úgyhogy erre mindenképp érdemes odafigyelni, szóval ezt is beszoktam vetni. Általában ezt ritkábban vetem be, hiszen vannak más hialuronos termékek, amikhez nyúlok. Hogyha egy hialuronosat felviszek aznap, akkor nem szoktam már még egyet hozzáadni, mert teljesen felesleges, hanem tényleg így figyelem az összetevőket is, hogy mi az, ami bekerült. Amikor ki van száradva a bőröm, akkor nagyon oda szoktam erre figyelni, hogy hialuronsav jusson be a bőrömbe, illetve ha nagyon sokat sminkeltem, akkor mindenképp, mert ugye az is szárítja, öregíti a bőrt. Ezen kívül vannak szérumok. Én elméletileg az arcmaszkot kéne ezután felvinni, ami a koreaiaknál egy gíles arcmaszk, viszont én először a szérumokat szoktam felvinni, nekem így is tökre bevált, illetve ugyanoda megy alapon gondolkozom, és most használom az Ordinary-nek, ami egy nagyon olcsó, nagyon jó márka, ez a Deciem márkának az egyik almárkája egyébként, szóval ezt a Buffett nevezetű szérumot, ami nagyon jól hidratál, feszesít, és azt hiszem, hogy peptideket is tartalmaz. Szerintem kéne ezekről majd írnom egy-egy posztot, mármint a peptidekről és különböző hatóanyagokról, C-vitaminról,
retinolról és társairól, úgyhogy ebbe most nem akarok belemenni, mert akkor örökké ítélnénk. A lényeg az, hogy ez is egy ilyen ránctalanító anti-aging hatás miatt vásároltam meg ezt a szérumot, és majd lesz róla szó, illetve már egy részét átöntöttem ilyen utazón ezt a szeres kis üvegcsébe, és lerakom az infoboxba azt, hogy én honnan rendeltem ilyen különböző kis üvegeket, ami megkönnyíti az utazást, mert ez is egy érdekes téma szerintem. Ezen kívül ugyanennek a Deciem márkának, vagy Deciem márkának az egyik almárkája, ami egy kicsit drágább, ez a Hylamide márka, ez pedig egy kifejezetten anti-aging, azt hiszem hialuronsavas termék, brutálisan látványos hatást lehet elérni vele, illetve az Ordinárinál is látom, hogy tényleg szépen is látványosan hat. Arról ezért nem tudok még rendesen nyilatkozni, mert még egy hónapja használom, és még akarok neki adni időt, hogy lássam, hogy mit tud, viszont ez valami szuper fantasztikus, nagyon-nagyon szeretem. Nagyon keveset szoktam felvinni, és mivel ennyi terméket használok, ezért ezekből nem kell sok, tehát nem kell tocsogni a bőrnek, hanem nyilván viszonylag keveset viszek fel mindegyikben. Igen, van még egy szérum, amit már nem lehet kapni, úgy tudom, de Tindigo hamarosan Tajti Edi előrukkol az új szérumjával, ez egy C-vitaminos szérum. A C-vitamin a legjobb, az egyik legjobb anti-aging összetevő, tehát ránctalanít, feszesít, nagyon jól feltölti a bőrt. Én ezt este és reggel is használtam, mindig, amíg el nem fogyott, úgyhogy nagyon várom az új szérumot. Tényleg ebben mindenféle volt, folthalványító, ugye a C-vitamin, bőrregeneráló, és még E-vitamint, ferúcius savat, körömvirágot, édes gyökeret is tartalmazott, de ezt majd a reggeli rutinnál elmondom, hogy mik kerültek bele. És amit kihagytam, azok a hámlasztók, hups. A radírozáshoz visszatérve és visszakapcsolva, általában a tonizálás után szoktam a hámlasztót felvinni, és azért felejtettem ki ezen termékeket, mert ezeket most nyáron nem használom, és ezért is van szerintem létjogosultsága majd egy ilyen őszi-téli és tavaszi-nyári arcápolási rutinnak. Minden esetre a hámlasztókat nagyon szeretem, általában hetente egyszer használom, annál többször nincs is rá szükség, és én nem is nagyon ajánlom, kivéve ha valami extrém problémád van. Valamint figyelni kell a túlhámlasztásra, és én nagyon sokáig kerestem, mert sehol nem hangzott el, és senki nem írta le, különös, legalábbis én nem találtam, lehet, hogy leírta, hogy a túlhámlasztás ez, amikor ténylegesen hámlik a bőröd. A hámlasztótól nem kell, hogy hámlodjon a bőr, és hogy hámló részek legyenek, sőt, ezeket a hámló részeket eltünteti, hiszen az elhalt bőrréteget leoldja gyakorlatilag. Van AHA, BHA hámlasztó, és van még egy másik fajta PHA hámlasztó, ha jól tudom, ahhoz még nem volt szerencsém. Először az AHA hámlasztót próbálhattam ki a Paula Choice-tól, ami egy 5%-os AHA savat tartalmazott. Az AHA savas hámlasztókat nem mindenkinek bírja a bőre megfelelően. Nekem semmi bajom nincs vele, nagyon jól bírja a bőröm, nagyon szereti, és tényleg láttam, hogy simulnak túl a ráncaim, hát nyilván, mivel egy kicsit vékonyítja a bőrt, ezért nyilván nem lesz olyan mély és éles a ránc, és szerintem brutálisan csillog a bőröm, mert most már ide süt a nap, de remélem ettől eltekintettek, ilyenkor szaunázik minden blogger, plusz még a világítás is itt van előttem, mert az előbb még nem sütött a nap, úgyhogy sajnálom, ha csillogok. Nos, szóval nagyon jól működött anti-aging-elésre, ránctalanításra ez a dolog. Aztán kipróbáltam a Paula Choice-nak a 2%-os BHA-t. Ezt azoknak ajánlják, akiknek érzékenyebb a bőrük, akik miteszeresedésre hajlamosak, tágpórusokra. Tehát nekem például, mert elég miteszeresedős vagyok, és ez a BHA be tud jutni a pórusokba, és belülről is tudja hámlasztani azokat, ki tudja oldani a miteszereket, ezeket a fagyukat, amik nagyon csúnya fekete vagy fehér kis cuccokat termelnek, és eldugítják a pórusokat, és tényleg csúnya látvány. Na, ez el tudja tüntetni.
Nagyon-nagyon szeretem, csodálatos, eszméletlen jó. És a Power Choice-nak ezek kis kiszerelésű mintatermékei, de nagyon sokáig elég. Úgyhogy én azt ajánlom, hogy ezeket vegyétek meg először, mielőtt a nagy termékre beruháznátok. 2-3 hónapra is elegendő egy-egy ilyen kis termék, és gyanítom, hogy a nagy termék az emberre úgymond rárohad. Úgyhogy érdemesebb szerintem a kicsiket megvenni. Valamint van már egy magyar versenyző is, a Krémániának, Juditnak az alkotása, a Helia D-vel együttműködve. Ez a Geek & Georges márka, ami a... Mibe volt benne? A Krémánia Beauty Boxban, és ez egy 12%-os AHA plusz kaktusz likvid. Nagyon jó a hámlaszt. Én nekem éppen brutálisan ki volt az allergiától a bőröm. Ja igen, ezt nem mondtam, hogy allergiás is szokott lenni a bőröm, hogyha egy bizonyos adalékanyagból sok kerül a szervezetembe, ami a sóban és egyéb dolgokban van. Ilyenkor gyakorlatilag elhal a felső rétege a bőrömnek, ekcémes allergiás reakcióm van, és az elhalt bőrréteg bevastagszik, és nem tudok kb. Megszabadulni tőle, amíg az egész le nem hámlik, ami egy hosszas és fájdalmas és viszkető folyamat, és én amikor ez megérkezett, akkor úgy voltam vele, hogy egy életem egy halálom, felkenem, mert nem tudok már mit kezdeni a bőrömmel, mert fáj, ronda, viszket, alatta irritálódik, hogy nem kap levegőt az új friss bőr, és egy nap alatt leszedte az összes elhalt réteget, pedig több réteg is volt rajta, brutálisan jó, nem irritált, amitől féltem, mert hát egy alapból irritált bőrfelületre kentem fel, szuper, isteni, alig várom, hogy ősz legyen, és ezt, hagyta a számot, hogy alig várom, hogy ősz legyen, nem várom az ősz, de ez lesz az ajándéka az ősznek, hogy elkezdhetem ezt a hámlasztót jobban megismerni, valamint meg akarom ismerni a másik két verzióját is, ilyen kis kiszerelésben meg fogom rendelni mindenképp, és ki fogom próbálni, hogy melyik az én bőrömnek legjobban tetsző darab. Van még itt egy retinol, ami szintén brutál jól ránctalanít, ténylegesen látványos hatása van, ha az ember felkeni, ez is egy Paula Choice termék, 5 minis, ez is tök sokáig elég volt, ez már egyébként üres, és ezt célzottan a ráncaimra kentem fel, és wow kategória, viszont a retinolról tudni kell, hogy magzatkárosító hatása van, tehát kismamák semmiképpen ne használják, illetve teherbeesés előtt is érdemes leállni ezzel a termékkel, de ezen kívül szuper látványos a hatása, és tényleg csodálatos a retinolos termék, és mindenféle retinolos termék csodálatos. Van azt hiszem a La Roche-Posay-nak egy retinolos kréma, ami még elérhető, illetve van a Corsix márka, aminek még nem vagyok nagy ismerője, neki is van azt hiszem retinolos terméke, valamint van még itt egy retinolos szérum, amit majd a reggeli rutinhoz, ha elérünk, akkor majd beszélek erről a japán lotionra is. Na de haladjunk tovább, én ilyenkor szoktam felvinni egy könnyű, gíles hidratáló terméket, ami egy maszk. Az éjszakai maszkot mindig felteszik a koreaiak, én ezt a Neogens hialuronos maszkot szoktam használni általában, bár most jött egy másik új maszkom is, arról viszont még nem tudok nyilatkozni, úgyhogy ezt nem is akartam beletenni. Ha ezt használom, akkor nyilván nem kell használnom hialuronos savat, meg semmi hialuronos terméket nem feltétlen kell használni, de nagyon szeretem kombinálni ezt a két hialuronos terméket, de ha már ezt a kettőt bevetem, akkor biztosan nem teszek több hialuront, mert nincs értelme az arcápolási rutinomba. Nagyon jó a hidratál, nagyon gyorsan beszívja a bőr, és egyébként ezt a rengeteg lépést is nagyon gyorsan beszívja a bőr, hiszen ez csak 10 lépés, egyszerre egy terméket szoktam bevetni, nem mindig hámlasztok, nem mindig használom ezt, azt, amazt, tehát ez, amit most felsorolok, ez egy unblock, amiket szoktam használni különböző időszakokban. És még arcmaszk, amit be lehet vetni, de én ezeket hétvégén szoktam bevetni, és függetlenül az arcápolási rutintól, mondjuk egy délután,
vagy napközben letisztított arcbőrre, tonizált arcbőrre, ezek pedig a fátyolmaszkok, amit nem kell már bemutatni senkinek, és hamarosan akarok egy ilyen jellegű videót is készíteni, amiben fátyolmaszkokról lesz szó, úgyhogy erre nem pocsékolom a szót. Én a Neogens-nek nagyon szeretem a fátyolmaszkjait, de rengeteg IBM található korai márkájú, korai származású, különböző márkájú maszkot találtok, úgyhogy érdemes körülnézni, hogyha maszkokra vagytok kíváncsiak, akkor rengeteg ilyen tesztet olvashattok, Oh My Brush Wikinél, tényleg szuper dolgok vannak nála. És akkor hidratáló krémek, mivel még azt is szoktam, ebből is egyet szoktam maximum feltenni, van itt néhány, amit mostanában próbálgatok, ismerkedek, és nyilván ezekről már van első benyomásom, vagyis nem első, hanem konkrét kiforrott véleményem. Itt van a Vichy Aqualia Thermal Cream. Ez amikor nagyon vízhiányos, nagyon szomjas a bőröm, akkor szoktam bevetni. Szuper termék, tehát tényleg remek. Nem mondom, hogy tökéletes összetevői vannak, mert igen, találunk benne hibát, de tényleg jól hidratálja, és a felszíni vízhiányt megszünteti a bőrbe, úgyhogy nekem amúgy ez bevált, mi ezeket patikában tudjátok megvenni, a Vichy La Roche-Posay termékeket, szóval ez egy jó kis termék, jó kis arckrém, főleg, hogyha egy ilyen komplex rutinba viszitek bele. Ezen kívül, amit imádok, és szintén szuper, ez pedig a magyar nagydíjas Herba Doktor Arany Alma bőrfiatalító 10 gyógyfüves arckrém, ami növényősejteket és arany kivonatot, vagy arany koloidot is tartalmaz. Imádom, nagyon szuper, az illata az almás és furcsa, de egy idő múlva szereted, mert látod az eredményét. Tényleg rengeteg, nagyon jó összetevő szerepel benne, és tényleg nagyon szuper kis cucc. Ez egy drágább árkategóriás, de magyar termék is, magyar termék nagydíjas. Ami még tök jó tud lenni, az az Aromaxnak ez a kókuszos és seavajas nappali arckréme, vagy is van éjszakai arckréme, és én a nappalit is simán felkenem éjszakára, hiszen kap elég mindent a bőröm, nem kell feltétlenül zsíros krémet feltenni. Nagyon szeretem a La Roche-Posay-nak ezt a Hydrén Legere termékét, ez is a vízhiányos helyzetekben tud nagy segítséget adni. És van egy rendelős, én ezt eBay-ről szoktam rendelni, termék, ez a Mizon Arts kréme, ami egy hidratáló krém, nagyon olcsó, tényleg nagyon olcsó, 1500 forint, azt hiszem 1500, és brutál jó hidratálásra. Nagyon nagy vízhiányt, illetve zsírhiányos bőrt önmagában nem fog újraéleszteni, de egy rutinba beépítve szerintem nem kell ennél jobb, úgyhogy én ezt szoktam általában újra venni. Amikor nagyon gáz az állapot a bőrömnek, és allergiás, akkor pedig csak a cicaplasztot tudja elviselni, illetve különböző szérumokat a bőröm. Ez pedig a La Roche-Posay-nak a cicaplaszt Baume B5 kréme, ami mindenre jó, amikor valami problémád van a bőröddel. Ez nem fog irritálni, legborzalmasabb helyzetből is ki fog húzni, úgyhogy ebből is szoktam mindig itthon tartani egy kis flakonnal. És mostanában ismerkedem az Ilcsinek ezzel a barackmagos, sárga barackos habkrémével. Eszméletlen jó az illata. Az összetevőibe ebbe is nyilván bele lehet kötni, viszont szereti a bőröm, és az a fontos számomra, hogy látom, hogy a bőröm jól reagál rá, és tetszik neki, és ez a fontos, hogy mindig analizáljátok, hogy viselkedik a bőrötökkel egy-egy termék. Érdemes nyilván kerülni egyes összetevőket, ilyen az alkohol, vagy a parfümanyagok, de például a parfümanyagoknál megoszlanak a vélemények, hogy valaki szereti, valaki nem. Az alkoholnál viszont nagyon fontos szerintem, hogy így a hetedik helynél hátrébb legyen az incibe, az összetevő listába. Vannak szemkörnyékápolóim is, bár ezeket majdhogy nem fölöslegesnek tartom, hogy legyen külön. Persze, ha kerül hozzám, akkor nagyon lelkesen elkezdem használni és kipróbálgatni. Úgyhogy ezekről is ejtek pár szót, de szerintem egy jó hidratáló krémet, egy jó összetevős krémet, szírumot nyugodtan szemkörnyékére is fel lehet kenni, például egy C-vitaminos szírumot simán felkelhetek szemkörnyékére is, semmi problémát nem fog okozni, sőt ránctalanítani, feszesíteni és hidratálni fog.
Tetszik amúgy az Aromaxnak ez a mandula és savvajas ránctalanító szemkörnyékápolója, ez egy kis aranyos és tényleg jól működő termék. Valamint van egy ilyen nappali szemkörnyékápoló, ez a Fee Cosmetics-nek, ez a Pazar kávé ébresztő szemkörnyékápoló, erről majd még fogok beszélni a reggeli rutinnál, úgyhogy most erre nem térek ki. És ilyenkor hagyom, hogy teljesen beszívja a bőröm a termékeket, ilyenkor hagyok úgymond egy kis lélegzetvételnyi időt a bőrömnek, hogy magába vegye ezeket a termékeket, és ez alatt én szoktam masszírozni újabban. Mivel megnéztem nagyon sok ilyen arcmasszírozós koreai-japán videót, és rájöttem, hogy én ezt így nem tudom, hogy akkor hogyan legyen, és félek attól, hogy én magamnak okozok a masszírozással újabb ráncokat, ezért beszereztem két eszközt is. Az egyik egy hozzáférhető dolog az Avonnak az ilyen arcmasszírozója, amit ilyenkor csak végig görgetek a bőrömön, eszméletlen jó érzés, segít ugye beljebb jutni a krémeknek, a különböző termékeknek a bőrbe, és tényleg jó érzés, és a koreaiak masszírozzák a bőrüket, ettől még fiatalosabbak, még szebb a bőrük, és kevesebb a ráncuk, úgyhogy én ezt szoktam használni, illetve a másik kis cuki, görgős termék, amiből lesz most itt a végén egy nyereményjáték, az pedig a dekorlampja anyukájának, Máriának köszönhetem, úgyhogy köszi Marci ezt a szuper kis eszközt, ugyanis ez egy rózsakvarcos arcmasszírozó, ami ilyen kis görgős, ez is nagyon kellemes, olyannyira, hogy ezt még Botond is szokta igényelni, hogy ezzel masszírozzam meg az arcát, és van még egy darab, amit ki fogok köztetek sorsolni, úgyhogy lent lesz az infoboxban a játék feltétele, azt mindenképp nézzétek meg, és játsszatok, mert szerintem ez egy eBay-en is beszerezhető, ám ott elég drága kis kütyű, ami tényleg egy jó kis kiegészítője az arcápolási rutinnak. Teljesen beszívódott minden, és ez is egy ilyen 5-10 perc. Akkor utána még egy kis olajat szoktam felvinni, ez mondjuk most egy csipkebogyó olaj, amit szeretek, de van az Aromaxnak ilyen olajos szérumja, azok is tök jók, de akár a boltban megvásárolható szőlőmagolajat is feltehetitek pluszba, ezek is tök jól hidratálnak, és nem fog egy zsíros érzetet hagyni a bőrön, nem lesz ettől pattanásatok, úgyhogy tényleg ezek is tök jók, ezt az éjszakai krém gyanánt szoktam bevetni a rutinomba. És akkor áttérhetünk a nappali rutinra, reggel felkelek, és általában jól megmosom az arcomat. Régebben jéghideg vízzel mostam meg, és utána olvastam, hogy ez nem feltétlen tesz jót a bőrnek, úgyhogy most már langyos vízzel mosom le, illetve egy kis micellás vízzel is átszaladok, hogyha esetleg zsírosabb lenne, főleg ilyenkor nyáron, amikor 50 fok van és nagyon nagy a meleg, akkor érdemes még áttörölni egy micellás vízzel vagy egy tonikkal, és erre felviszem a már említett Hada Labo lotion-t, amit szintén eBay-ről rendeltem, és ez egy japán termék, hatalmas, rengeteg ideig elég anyával ketten használjuk, és ez egy retinol tartalmú lotion, de van hidratáló verziója, sőt vannak ilyen utazó pakkok, amik akár egy arcápolási rutin kialakításához is nagy segítséget jelenthetnek, hiszen ha megrendelsz egy ilyen kis pakkot, akkor már gyakorlatilag megvan a beugró csomagod a jó arcápoláshoz, úgyhogy érdemes eBay-en ilyeneket is megnézni, és ez nagyon gyorsan beszívódik, egy kicsi ragacsos érzetet ugyan hagy a bőrön, viszont tök jól beleragad a primer vagy az alapozó, úgyhogy még ez se okoz gondot, de én itt nem szoktam leállni, mert amikor volt még Tindigónak a C-vitaminos szérumja, akkor ezt vetettem be, és ezt a lotion-t inkább este vagy alkalomattá használtam. Ilyenkor vethetjük be még a szemkörnyékápolót, ez a Fee Cosmetics-nek, amit már mondtam, ez a kávé és pazar kávé ébresztő szemkörnyékápolója. Ebből nagyon keveset szoktam felvinni, hogy ne csomósodjon esetleg a korrektor, illetve az alapozó,
De amúgy nem vettem észre különösebben, egyszer volt, hogy így nem reagált jól, de lehet, hogy valami más termékkel lépett kölcsönhatásba, ezt nem tudom. Valamint, hogyha hidratáló krémre vágyok, mert olyan lábbal kelek fel, hogy csak egy hidratáló krémet akarok feldobni, akkor a Vágegynek ez az intenz hidratáló kréme, ami megvéd a külső mechanikai hatásoktól, legalábbis ezt ígéri, tehát a portól, a smogtól és társaitól. Erre tök jól lehet amúgy rápakolni különböző primert vagy alapozót, szépen működik rajta. És persze a fényvédő, ugyanis a koraiaknál a fényvédelem az nagyon-nagyon fontos dolog. Egész Ázsiában a fehér, makulátlan bőr még mindig a divat. Nagyon figyelnek a bőrükre, hogy megúvják az UV-sugárzástól, és manapság ez a nap ez már sokkal gonoszabb és csúnyább dolgokat tud tenni a bőrünkkel, és a ráncosodás 70-80%-áért bizony a napsugárzás a ludas ebben és a hibás. Úgyhogy a fényvédelem fontos, ez az EU-t szerint géles, olajmentes termék, ez baromi jó, nem fog tőle csillogni a bőröd, és az is fontos, hogy ha fényvédőzöl, azt szépen vastagan tedd meg és vidd fel, valamint illene és kéne 2 óránként frissíteni, nyilván a sminkelés, sminkelt állapotú bőrnél nehezebb és neccesebb, de például most már vannak ezek a cushion alapozók, ugyanilyen üres cushionöket lehet rendelni, tehát ilyen szivacsos témát, abba bele lehet nyomni ezt a terméket, és onnan fel tudjátok pakolni akár napközben frissítve az arcbőrötökön a fényvédőt. Úgyhogy ez az EU szerint termék zseniálisan jó. És a végére értünk, úgy látom, az egész arcápolási rutinomnak, teljesen kiszáradt a szám, és lehet, hogy halálunálmas volt, amit mondtam, de igyekeztem tényleg úgy mindenre kitérni. Lehet, hogy maradt ki ez meg az, úgyhogy nézzétek meg a posztokat, illetve a régebbi videót, amit készítettem erről, és szálljatok több időt az arcápolásotokra is, sokkal szebb lesz a sminketek is, hogyha szép a bőrötök, az arcotokra úgy gondoljatok, mint egy vászonra, ami hogyha göröngyös és csúnya, akkor nyilván a smink sem mutat jól, és amit az ázsiaiak vallanak, hogy ugyanannyi időt szállj az arcbőröd hidratálására és védelmére, mint amennyit a sminkelésre szállsz, reggel rászáll az ember 5-10 percet szerintem a sminkelésre, úgyhogy ennyit este is szállj rá, és sokkal jobb lesz a bőröd, ezt garantálni is tudom akár. Arra is gondoltam, hogy fogok készíteni egy olyan videót, hogy hogyan tudjátok felépíteni apránként az arcápolási rutinotokat, ugyanis rengeteg ilyen e-mailt és levelet kapok, viszont itt se tudok szentírást mondani, illetve itt se tudok olyan tökéletesen beváló termékeket ajánlani, hiszen mindenki más, és ez nehéz is lenne, hogy mindenkinek én egyenként megírjam, hogy mit használjon, hiszen kísérletezni kell, de egy ilyen pici iránymutatást ezt talán tudok adni, úgyhogy ha ez érdekelne titeket, akkor írjátok meg azt is lent, valamint ne felejtkezzetek el a játékról, ezért a szuper kis kütyűért, és iratkozzatok fel a csatornára mindenképp, és legyen gyönyörű szép napotok, sziasztok!